Sziasztok, kedves Gaming Sarok nézők! Én Martin vagyok, és ma egy különleges sorozatot hoztunk el nektek, melynek címe AI vagy nem AI. Most az első részt láthatjátok, tematikája zenék. Engem már jól ismertek, én Martin vagyok, a műsorvezető, de itt van velem Levente. Sziasztok! Aki pedig a játékot fogja vezetni. De van ma egy játékosunk, ki nem más, mint Péter! Üdvözlünk Péter itt a csatornán! Szia Péter! Sziasztok, sziasztok! Üdvözlöm én is a nézőket! Most pedig ismertettem a játékosunkkal a szabályokat. 10 zenét fogsz hallani Péter, amik közül el kell dönteni, hogy melyik AI generált zene, és melyik valódi meglévő zene. Ennek nem ismerheted az összetételét. Fontos tudni, hogy Péter nem a teljes zenét hallgathatja meg, csak 15 másodpercet. Ehhez jönnek a segítségek. 3 segítség van összesen, amit egyszer lehet felhasználni. Ha valamiben bizonytalan vagy, az első segítség az, hogy a zenét újra meghallgathatod. Lejátszhatod azt a 15 másodpercet, és újra gondolhatod a tippedet. A második segítség a zene hosszabb verziójának meghallgatása, egy extended verziót fogsz hallani, 30 másodperc, az alatt kijöhetnek a zenék hibája, pont az a kis részlet, amire neked van szükséged. A harmadik segítség pedig az, hogy megmondjuk, mi az előadó és a címe a zenének. Ez lehet általunk kitalált AI zene esetén bármi, de lehet, hogy az pont egy valós zenének az eredeti előadója és címe. Azt még fontos leszögeznem, hogy a 10 zene egymás után kerül lejátszásra, és a végén van eredményhirdetés. Így ti, kedves Gaming Sarok nézők, ha velünk szeretnétek játszani, ragadjatok magatokhoz egy tollat, ceruzát, papírt, egy jegyzettömböt, bármit, és írjátok fel tippjeiteket. Kommentben várjuk, hogy ki hány pontot ért el. Péter, muszáj vagyok öntől megkérdezni. Szabályok fényében. Érthető minden? Igen, érthető, persze. Kezdhetjük a játékot? Kezdhetjük. Szóval Péter, indíthatom az első zenét? Igen, indíthatod. Indítom is? A város alszik, de mi nem. A csendben újra megkeresem, hogy hol volt az a pillanat, mikor először rám nevettél. Benned ég még, ami bennem, nem tudom miért, de... Jó, ez AI. Oké, nem kell segítség, semmi? Nem kell segítség. Oké, Martin írt fel. A válasz jegyezve. Jöhet a második? Jöhet. Jalszanak végül a lángok, nem látod, akitől remélsz. Csinálom a múlt után maradt foszlányból. Az utam a jövő felé, állok egy kietlen útporán. Hadd fújjon a szembeszél, hát arról nem beszélnek. Igen, ha bizonytalan vagy, nyugodtan van 3 segítséget, ez bármikor felhasználható a 10 zene során. Jó, akkor szeretném erre felhasználni ezt a előadó és cím Előadó és cím, megkérdezést. Streharski Levente, szembeszél. Jó, akkor szerintem ez nem AI. Válasz jegyezve. Oké, mehetünk a következőre? Mehetünk. Úgy dobog a szívem, de mégse hallja ez a más világ. Mégis változnak a színek, testet ölt minden hóvirág. Ném a hosszabb verziót meghallgatni. Oké, indítom. Úgy dobog a szívem, de mégse hallja ez a más világ. Mégis változnak a színek, testet ölt minden hóvirág. Magához húz és megyek vakon, engedem, hogy vigyen az ár. Újra vágyom rá, de nagyon, többé már nem hagyom, hogy eltűnjön ez a láng. Az esz... Jó, ez nem AI. Válasz jegyezve. Oké, következő zene. Őt küldtem, de a csend válaszol, nem a szívem. Minden új kép, minden új profil. Olyan messze vagy, mintha másik világ lenne. Swipe jobb, hagyd stop. Húha! Hát ez jó. Hát ez az elején olyan volt, mintha nem AI lenne, de a végén elbizonytalanodtam. De mivel női hangot nagyon ritkán hallok AI zenébe, meg ez egész jó hang volt, ezért én azt mondanám, hogy ez nem AI. Válasz jegyezve. Érkezik az 5. zene. Kopott házak, fény a ködben, az udvaron, gyerekrajz a jövőben. Az zászló lassan újra élet, szavakból lesz most a lélegzet. A múlt suttog, de nem parancsol. Jó, ez nem AI. Válasz jegyezve. Jön a 6. zene. Fekete haj és fekete szem, de színes a világ. Mégis akárhogy igyekeztem, mindig talált egy hibát. Én azt mondtam, hogy várjon még, és ő remélte, hogy hát ha. Jó, ez AI. Szerintem. Válasz jegyezve. Jön a 7. zene. Leterít
Húha! Én ezt szeretném meghallgatni újra. Oké. Leterít az álom, még várok rád. Nem-e világi, vagy csak álmodom ám. Mosolyogva várom, hogy bújj hozzám. Ha egy mesében lennék most... Jó, ez szerintem... Fú, most nem tudom. Ez eddig az egyik legnehezebb. De szerintem ez nem AI. Jegyeztem. Hát Péternek úgy néz ki, elfogytak a segítségei, még van 3 zene, sok sikert kívánunk a továbbiakban is. Már is indítom a 8. zenét. Túl sok túl sok sztori, de te maradtál meg valahol a sorok közt, baby. Lájkok, fények, villanás, de senki nem adja azt, amit benned láttam már. És ha hívnál, most is mennék, bár az ész hassúgja, ne tedd még a múlt. Jó, ez AI. Jegyeztem. 9. zene érkezik a 2-es vágányon. És téged sem értelek meg néha. Remélem rájössz erre még ma. Neked is mindig jó, de valahogy mégis fáj. Jó, ez nem AI, és amúgy azt még elmondanám, hogy lehet az, hogy én egyiket se ismerem. Direkt ez volt a nehezítés, direkt olyan zenéket választottunk, amin nem sok elérés van. Válaszát rögzítettük. És érkezik, kedves gaming sarok nézők, illetve Péter, az utolsó zene, ahol pontot lehet még gyűjteni. Mert tudom, hogy nem véletlen, ha két út újra összeérhet, és bármennyit is tévedtem, te maradsz a szó, amit kimondanék még egyszer. Még egyszer. Hát, szerintem ez AI, és ennyi. Jegyeztem. Kedves gaming sarok nézők, jön az eredmény hirdetés, nézzük ki hány pontot ért el, kommentben továbbra is várjuk az eredményeket. Na nézzük, Péter, Levi lejátszik először az elsőből 5 másodpercet, és megmondom, hogy mit mondtál. A város alszik, de mi nem, a csendben újra megkeresem. Na erre az volt a válaszod, hogy ez egy AI zene. Nézzük, mi a valóság. És a zene AI volt. Kérlek, Levi, játsz le a második zenét. Jalszanak végül a lángok, nem látod, a kitől remélsz, csinálom a múlt. Na erre Péternek a válasz az volt, hogy ez nem AI. Na halljuk. És a válasz helyes. Ez egy valós zene. Levente lejátszom most a harmadik zenét. Úgy dobog a szívem, de mégse hallja el. Erre azt mondtad, hogy nem AI. Nézzük, mi a Igen? valóság. Az probléma. Igen, azt mondtad, hogy nem AI, és nézzük, mi a valóság. És tényleg nem AI. Igen? Most meghallgatjuk a negyedik zenét. Őt küldtem, de a csend válaszol, nem a szívem minden új kép. Erre Péter válasza az volt, hogy ez nem AI. Ezzel szemben a valóság az, hogy... AI. Sajnos Ez nem AI! Ha mutasd már meg a hosszabbat, mutasd már meg. Őt küldtem, de a csend válaszol, nem a szívem minden új kép, minden új profil. Olyan messze vagy, mintha másik világ lenne. Swipe jobb, hagyd stop, mégis remélem, hogy egyszer rám nézel. Érintés csak a képernyő, de a szívem itt hüktet még. Negatív jelzések, elutasítás, mégis vágyom, hogy be is érez. Szerintem jól megvan, sem megmutatom neked a nagyon hosszú verziót. Most meghallgatjuk az 5. zenét. Kopott házak, fény a ködben, az udvaron gyerek. Erre az volt Péter válasza, hogy ez nem AI. Na de viszont a valóság. Ez is AI. Mi? Kajak. De hogy? Na ez a játék lényege, látod? Ez nagyon jók. Ugye? Nagyon kíváncsi leszek, a kedves gaming sarok nézők hány pontot érnek el. Nagyon kíváncsi leszek. Most meghallgatjuk a 6. zenét. Fekete haj és fekete szem, de színes a világ. Erre az volt a válaszod, hogy ez AI. A helyes válasz pedig... tényleg AI. Most meghallgatjuk a 7. zenét. Leterít az álom, még várok rád, nem-e világi vagy. Itt az volt Péter válasz, hogy ez nem AI. Nézzük. És tényleg ez egy valós zene. Megvan a pontod? Most meghallgatjuk a 8. zenét. Túl sok túl sok sztori, de te maradtál meg valahol a sorok közt, baby. Lájkok. Ez tuti AI. Ezt is válaszoltad, igen? És tényleg AI, megvan a még egy pontod. Halljuk a 9. zenét. És téged sem értelek meg néha. Erre azt válaszoltad, Péter, hogy nem AI. Nézzük.
És tényleg nem AI, ez egy valós zene. És jön a utolsó és tényleg utolsó zene. Mert tudom, hogy nem véletlen, ha két Erre tuti AI-t mondtam. Erre tuti AI-t mondtál. És tényleg AI. Még egy pont. Kettőt hibáztam, vagy mennyit? Szorgosan összeszámolva a pontokat, a végeredményed 8/10, tehát 2 hibád volt. Ja. Let's go, ügyes És? Peti. Azt jó állapítható volt. meg, hogy a valós zenéket eltaláltad, hogy valósak, viszont 2 AI zenére is azt mondtad, hogy nem AI. Ja. Szóval kezdenek az AI zenék abban a formájukban jönni, ha leszeretnénk így a videó végén vonni a konklúziót, hogy igenis, van valós veszély, de még nem minden hangszert kezelnek. Például szeretnék hallani AI zongorázást, de még egyszer sem hallottam. A dobot, ciptányért, ezeket Kenny, meg az elektronikus dolgokat. Meglátjuk, hogy alakul a jövő, meg hogy lesz ebből a következő rész. Azok a zenék, amelyek elérhetőek, mindet megtaláljátok a leírásban, és ti több pontot vagy kevesebbet értetek el, mint Péter. Várjuk kommentben. Szeretnénk megköszönni Péternek a részvételt, és hogy ilyen jó játékosunk volt és állt a rendelkezésünkre. Én köszönöm a meghívást, szívesen veszek részt ilyen játékokban. Folytatjuk a sorozatot, találkozunk még. A sorozatnak, mint az elején is említettem, lesz folytatása, akkor már nem zenékkel, hanem valami más, izgalmasabb AI vagy nem AI témában. Várunk titeket legközelebb is, én Martin voltam, itt tartott velem Levente és Péter. Sziasztok! Sziasztok. Sziasztok! Te time Várjál. legyen, meg legyél boldog. Akkor átlőtt ez a Schäfer. Csektesd már vele. Szemeket a lapok fölé, meg a tollat is, és lehet húzigálni a pontokat. Ez a szöveg! Öcsém! Ez nehéz vágás lesz. Úgy be fognak szólni kommentbe, mert hogy magyarok vagyunk, akkor miért nem azt mondtuk, hogy mesterséges intelligencia? Meg lenyelem a Peti beszél, sziasztok, Peti ilyen beszél. halkan már, ahogy fogsz beszélni, úgy mondjad. Ja, most rendesen. Nem tudok halkabban, mert apáik alszanak. Nem tudsz halkabban, halkabban. Mindent hangosabban.